Sziasztok! Ma hogyan fehérítsük ki természetesen és olcsón a fogainkat, ez ayurvédikus recept, és roppant egyszerű, és meg hozok más pár tippet is. Kriszti vagyok, az életfűszeres. A kókuszsír lesz, ami ki fogja fehéríteni a fogainkat. Ez a hidegen sajtolt, isteni illatú kókuszsír. Majd mindjárt elmondom, hogy mit kell vele tenni. Reggel és este átöblögetem vele a fogamat. Ezt úgy a legpraktikusabb csinálni, hogy előtte meleg vízzel az ember kiöblíti a száját, akkor elég meleg lesz, és könnyen elolvad a kókuszsír. És akkor egy 5-10 percet szuper jól lehet közbe programozni magunkat, hogy milyen zseniálisak vagyunk, hogy teszünk magunkért, és még közben szép fehérek is lesznek a folyón, és nem csak fehérek, hanem a kókuszsír az a zománc képződés, tehát akinek belenyilal a hideg-meleg élelmiszerek, italok vagy levesek, azoknak szépen, ha nem is egyik napra a másik napra, de vissza fogja építeni a fogzománcot, és közben fehéríti, és amúgy antibakteriális hatással is van, úgyhogy a kókuszsír az nagy barátunk. Még amit gondoltam itt elmondani, egy pár tippet és trükköt, annak ellenére, hogy én elektromos fogkefét használtam kb. 10 éven keresztül, és ez egy elég erősen mossa az ember fogát, mozog mindenféleképpen, és tehát mozog minden irányba, viszont azt figyelték meg, hogy, és valószínűleg, hogyha a legtöbb embernek meg tudja figyelni a saját fogsorán és az ínyén, hogy amilyen kezes, én jobbkezes vagyok, gyakorlatilag ezen az oldalon, aki erre hajlamos, jobban fel tud menni a fogény. Tehát van a fog, és ahogy egyre erősebben azt hiszük, hogy ez úgy fog jobban tisztítani, úgyhogy még az ember egy picit rá is nyom, hogy az nagyon-nagyon tiszta legyen. Elkezd az íny felhúzódni, vagy éppen lehúzódni, ha alul van. Úgyhogy azt figyelték meg, hogy Indiában ezt is ilyen ayurvédikus szuper orvosoktól és gyógyítóktól tanulok, és azt figyelték meg, hogy aki nem használja ezeket az elektromos gépeket, vagy ha használja is, akkor nem érdemes egyébként használni, hanem ilyen egyszerű fogkefével, ez például nagyon praktikus. Szóval ez a fogkefe így 2 részből áll, amúgy van 3 feje, nagyon praktikus, nem is drága, össze lehet tolni, és akkor gyakorlatilag így elég hosszú időre van. Itt a csapja egy kicsit akad, de ez nem probléma, és akkor így összeraktuk, és lehet vele. Úgy kell fogat mosni, úgy javasolt fogat mosni, én most már egy jó ideig így csinálom, hogy 2-3 ujjal így fogjuk, így nem tudunk olyan nagy erőt kifejteni rá, és szépen körbe mossuk a fogunkat. Egyáltalán nem kell rányomni, inkább legyen meg az ideje annak, hogy 3 percet javasolnak, de ettől függetlenül még fogok javasolni más is. Tehát ilyen 3 ujjal nagyon finoman végig masszírozzuk, szinte masszírozzuk az ínyt és a fogsort. Innen kívülről is és belülről is. A következő, amit javasolni fogok, ez a sós víz. Ez gyakorlatilag ebbe Himalája só van és víz. 2-3 púpos mokáskanál só van benne, és tisztított víz. Ezzel szoktam reggel és este átöblögetni a számat, amivel teljes mértékig antibakteriális lesz, és ez is gyógyítja az íngyulladást, úgyhogy nem csak, hogy antibakteriális, de még gyógyhatása is van. Ha van valami herpes, afta, valami ilyesmi a szánkba, arra tapasztalatom szerint kifejezetten, bár nagyon ritkán volt, talán egyszer vagy kétszer volt életemben, de mind a kétszer nagyon gyorsan
segítségemre volt ez a sós oldat. Igen, ez eléggé sós ízű, utána ki kell öblíteni a szánkat mindenképpen, hogy ne maradjon meg ez a sós íz. Házilag is lehet készíteni fogkrémeket, majd egyébként fogok készíteni ilyen videót, de hogyha a DM-be lehet kapni, fluormentes, ami, hogyha valaki homeopátiás szert szed, akkor ez például olyan, hogy kompatibilis a homeopátiás szerekkel, amúgy semmilyen olyan káros anyag nincsen benne, mint például a fluor, ami egyébként fehéríteni a fogunkat, de idegméreg, ezért nem használjuk, úgyhogy én ilyen fogkrémeket javaslok, hogyha boltba veszitek DM-be, elérhető áron, nagyon sokáig elég. Nem szükséges sokat használni, keveset rakunk rá, szépen átmossuk a fogunkat, átöblítjük, inkább használjuk ezeket a csodaszereket, igazából a sót és a vizet még éttermekbe is tudjuk használni, hiszen van nálunk egy kis tégely, akkor abba belerakunk egy kis sót, át lehet öblíteni, de ezt nem csináljuk, akkor ahol praktikus, és meg tudjuk oldani, ott sokkal jobbat teszünk vele, mint a folytonos. Nagyon-nagyon, ugye úgy szoktuk megcsinálni általában szerintem, hogy az időt úgy spóroljuk le, hogy erősebben nyomjuk rá a fogunkra, az ínyünkre a fogkefét. Ez nagyon rossz, ettől sérül a fogzománc, és felhúzódik az íny. Amitől viszont gyógyulni fog az íny, és szépen le is tud húzódni, az a szezámolaj és a szegfűszeg lesz a segítségünkre. Gyakorlatilag mokkáskanállal, néhány mokkáskanál szegfűszeget, egyébként meg lehet a rendes szegfűszeget is, ha valakinek van mozsár otthon, akkor belerak egy olyan 6-8-10 szem egész szegfűszeget, összeőrli, és az intenzívebb lesz. Nekem most nem volt, én ilyen őrleményt használok, és beleraktam egy tégelybe szintén, hogy ne legyen nagyon sok és nagyon nagy tégely a fürdőszobába, még azért ne árasszon el minket, maradjon nekünk is hely, ezért beleraktam a szezámolajat, és 2-3 mokkáskanál ilyen szegfűszeget teszünk bele. És gyakorlatilag mielőtt használjuk, így összerázzuk, és a szegfűszeg és a szezámmagolaj az a teljes mértékig az ínyre, az egész szájunkra egy nagyon jó hatással lesz, és az idő folyamán szépen az íny vissza fog húzódni, hogyha nem durván és erősen mossuk a fogunkat, akkor feljön az alsó részről, ugye ott le van húzódva, szépen visszahúzódik a rendes helyére, úgyhogy a fognak az a része, aminek amúgy takarva kéne lennie, újra el lesz takarva az ínnyel, illetve föntről meg lefele fog jönni, és újra a megfelelő rész fog csak kilátszódni a fogunkból. Úgyhogy mondtam a kókuszsírt, ez fehérít, antibakteriális, nagyon szuper isteni íze van, tehát én nagyon szeretem. A sós vizes öblögetést azt mindenképpen este végezzétek el, mielőtt lefekszetek aludni, és a szezámmagolajos öblögetést én napközben javaslom, mert egy kicsit színez, úgyhogy mindenképpen ki kell mosni jó meleg vízzel a szánkat, de megéri, mert tényleg nagyon-nagyon erős gyógyhatással van. Úgyhogy gyakorlatilag én ma ezzel a fogfehérítős és egyéb tippes videóval jöttem hozzátok. Hogyha tetszik a videó, ez a videó is tetszik, akkor kérlek, hogy lájkoljátok meg, iratkozzatok fel, és a pici szürke csengővel biztosítjátok, hogy tuti kapjátok az értesítést a videókról. Úgyhogy legyen csodás napod, és süssön rátok a nap, Kriszti voltam.